A legtöbb kivitelező vagy szolgáltató Magyarországon abban a tévhitben él, hogyha több posztot tesz ki Facebookra vagy Instagramra, akkor több munkája is lesz. Ez az egyik legdrágább tévhit az egész iparágban. Ebben a videóban megmutatom a matekot és a pszichológiát a közösségi média mögött. Megnézzük, hogy miért nem működik a posztolás a kivitelező szakmákban, és hogy hol van az a hely, ahol valódi, tetrekész érdeklődőket lehet találni. Vágjunk is bele. Ahhoz, hogy megértsd, miért nem jönnek a hívások Facebookról, meg kell értened a felhasználói szándékot. Nézzük legelőször is a bal oldalt, a görgetést. Amikor felmegy valaki Facebookra, Instagramra vagy TikTokra, mi a célja? Vársz a buszra, nézed a macskás videókat, ez olyan passzív állapot. Én ilyenkor elédugrok egy hirdetéssel, és azt mondom, hogy tetőfelújítás akció. Én azzal megzavarom azt a passzív állapotot. Olyan vagyok, mint egy telefonhívás a családi vacsora. Olyan vagyok, mint egy fontos telefonhívás a családi vacsora között. Lehet, hogy érdekel az, amiért engem hívsz, de nem most. Várjál, már én most látom, hogy nem is látom, mit rajzoltam oda. Ott van, tessék. Most nézzük meg a jobb oldalt, a keresést. Mikor megy fel valaki Google-re és írja be azt, hogy napellenző Budapest, vagy éppen azt, hogy vízvezetékszerelés Budapest? Kizárólag akkor, amikor baj van, vagy amikor szüksége van arra a szolgáltatásra. Áll a víz a fürdőben, a szél levitte az összes napelnyőt az egész piacról. Ez egy aktív állapot. Ilyenkor az embernek problémája van, a kezében a kártya, és azonnal megoldást akar. Itt az történik, hogy összekeverjük a láthatóságot, azaz a lájkokat, a kommenteket, az különböző nézettségeket, a tényleges megkeresésekkel, az időpontokkal. Van a mentorommal közöttünk egy mondás, a lájkokat nem tudod betenni a bankba. Igaz, a megkereséseket se, de hogyha egy kicsi időt belefektetsz, azt a megkeresést lényegében a bankba tudod beletenni. És a probléma az, hogy tényleg számtalan ilyen posztot lehet találni a közösségi médián, és mi most csak görgetek lefelé, és folyamatosan jönnek felfele a hasonló és további posztok. Ellenben Google-ön olyan emberekkel tudsz találni, akiket nem is értesz, hogy a Google hogy helyezett ilyen magasra, hogy ilyen képeket tesznek ki magukról például. Olyan ritka, alacsony a verseny a Google-ön, és senki nem akarja kihasználni. Szóval a tanulság az, hogy a kivitelező vagy, a közösségi média nem marketing stratégia. Az egy hobbi. Hagyd abba a posztolást, és koncentrálj arra, hogy ott legyél akkor, amikor az érdeklődő téged keres. És ezt próbáld meg eleinte hirdetések nélkül csinálni. Itt van valahol egy videó, amiben elmagyarázom, hogy pontosan miért másodlagos a hirdetés eleinte.